Elizabeth Roxanne vagyok, és ez itt a Minecraft, és egy puzzle mapot játszunk, és velem tart. Sziasztok, én Iron Hungarian vagyok. Meg. Sziasztok, én HPS vagyok. Na, akkor induljunk is, hát tudjuk, hogy... Az én... Várjál, először olvassuk el a táblákat, mi gyerek. De én már elindultam. Oké, olvassuk el, itt is... Várjatok, game mode 0. Oké, vártunk. Huhu! Ez az enyém, ez a műbroki, oké? Command blocks. Don't server, open, first, file, ha serveren játszol. Ezeket kell beraknod. Nekem van. One. Close down server. Two. Ez az ajtó itt, amit nem. Mi a faszes? Two. Open server. Protect shiftfly. Three. Add line to table. Bottom. Cotton. Te forrig. Én már végignéztem a könyvet, végig kell nézni most a táblákat. Jó van. Mentetok game. Én olvasom. Akkor megyek ide a picsába. Don't break glass, nem ütheted ki az üvegeket, button levels, PvP, kapcsolt ki a PvP-t. Te kikapcsolnám be ez a... Ilyen titkos number log. Jó picsa, hagyjál hát! Kis picsa! Titkos üzenet meg nincs semmi. Jó, ezt szerintem fejezzük már meg ezt a sátút. Most már fejezzétek be! Igen, kis baba! De bazd meg! Gyerünk, menjünk. Anyádat állítsd át! De bazd meg! Menj be oda! Az a lényeg, hogy neked egész végig ott kell állnod, érted? Jó, menj be. És nekem hol a picsába kell? Mondom, hol a picsa? Tudod, nekem ugye ide be kell mennem, ugye Milán bemegy oda, Milán rááll, és befuss oda. Gyorsan Milán, most fuss ki Milán, fuss ki Milán, fuss már ki! És bemész abba az ajtó, igen, én is fuss ki megyek. Várjál, de erre a flash-es rét vagy oda benn nincsen? Van, állok rajta. De akkor ennek itt ki kéne elvileg nyílnia. A kéknek kéne ott, annak. Várjál, menj be abba a izébe. Abba a szobába, Milán, menj be. Most ott kinyílt, ugye? Aha. Akkor most ki tudsz jönni ide, na? Igen, kijöttem, de... Menj át abba a szobába. De most valami nekem Ketten kéne bemenni egy kékbe, akkor gyere ki izé. Hungari. Várjál, de nekem, várjál, gyere ki. Kimegyek. Azaz. De mi nem? Maradj te ott. Jó. Gyere ki a szobából, de És bemegyünk mi ketten. Te bazeg. akkor... Na! Menjél be! Menjél be oda, Milán! Hova? Hát bazd meg, ki kellett jö... Ajtatok ott egy ajtó! Ja, oda? Értem! Na akkor nyissátok már ki. Gyere vissza, Hungari! Hungari, gyere már vissza! Gyere már vissza, bazd meg. Mert Mert ki kell nyitnom Milánért. te nem érted! Menj be oda a kék szobába! Jó, ráállunk, a Milán meg a hátsó ajtóhoz be. Igen, és a kart meghúzom. Igen. És most még kimész, kiengedsz minket. Hagyjál, bazd meg, én is veszem. Menj már vissza! Na, menj már ki! Na végre. És minket kienged, utána meg mi engedünk ki téged. Várjál. Tudja, hogy... Engedd ki a picsába. Most a bementél oda. Igen, és a gyémántba menjen be valaki. Várjál, de még a gyémántban nem tudunk, most én ezt nyitom. Miért gyémántblokkon álltál? Most egy gyémántblokkon állok. Én is. És most csak ki tudnék menni. Várjál, kimegyek. Várjál. Na, igen, ez is itt van. Várjál, hogyha most be tudtam menni ebbe az alagútba, amit... De várjál, a Debut tesztben néztük, hogy mi van? Igen, tök pite. Oké, te. Kinyitottuk, itt elvileg be tudsz jönni te is.
mert kutyás. Nekem... I and you keeping dear het haskas Ez idegenvezetőnk lesz, tudni. they make but grat Dockenstone and come sometimes be useful. Apap und awai. Apap. Valami biztos van. Mit csinálj? Nem tudom. Én mondom, hogy németet tanulok. Lehet, hogy valahol van egy gomb. De mi ide be vagyunk zárva, de tehát tök mindegy. Gondolkozok, hogy szaszok. Jó, gondol. Kell, ott Valahol be kéne jutni. De hát ez így biztos, hogy itt kell, hogy legyen amúgy. üsd ki a fejét. Kiütötte. Szólj, ne, vigyük el a fejét, ne vágjuk. Vigyük el a táblát, ha már ilyen csórók vagyunk. Hozzátok? Igen, az. De itt át tudod ugorni, ezt át tudsz ugorni. Hát úgy. Nem hiszem. Elrontott. Olé! Hány volt ez? 1, 2, 3, 4. Akkor itt át lehet, igen. De nem lehet. 4 blokk plusz optel. Várjál, tényleg? Ugor és megütlek hátulról. Sprintelve kezdjük. Vagy... Ja, várjál. Sprintelve. Várjál, még egyszer, várjál. Belagolt a szerver. 3, 2, 1. Jó, engem várjatok. Jó, 3, 2. Megy tovább, megeket átugrott. Nem kutlek. Én voltam. Miért nem tépéztek rám? Az nem csalás. Fújs. Tépész már rám. De bazd meg, én meg kízélt. Egy tépészt a májhangarire. Ja? Oké. Most innen kell. Ez elvileg meg lehet. Előtt hány blokk? 1, 2. Ezt is ugyanúgy kell szerintem. Na, üssön meg valaki. Várjál! Ugrálj ide. Valamelyik Lehet, hogy úgy kellett volna. Oh, shit. te engem, mert te ütegessék, és akkor várjál, megpróbáljuk úgy, hogy Itt van még egy fej. Segítek nektek. család nélkül! Na most vissza kell mennünk. Visszafele is csinálunk a másikra. Tessék, így kell. És van 2 fejünk. A fejét ide, a ketteshez kell. De most már 2 fej kell, ki nem van? Igen, oda. Na. Ide rakja az egyiket valaki ide a tábla alá. Ide. 1. De ne a tábla alá, És a másikat a... befagytam. de nem úgy kell, jó de, és akkor te meg oda. Nem jó, ne üssél már! Azt tedd oda, szét a blokkra, ne az ajtóba, hülye! Ne üssél már! Itt van. Oda a blokkra tegyétek, a tábla alatti blokkra. Oda, igen, és a másikat oda a másik blokkra. Oda. Ide. Haza, igen, oda. Akkor egy elvileg most... Kész. Ó! És megnyílik a kar. Azt hagyjátok nyitva, és hozzátok a többi blokk. Ki kell ütni a kart. Aha. Na, nyisd ki. Várj, egy picit ügyet egy kis csalásban. Oda bent. Szar. Valkür. Parkűr. Ja. Azt én a nállapom ezt a kart. Ó, bazd meg, és most hogyan tovább? Nem lehet tovább menni. A kart kéne ide behozzunk, valahol rátenni. Nálam van egy kar. Várjatok, erre vissza lehet így ugrálni. Mi lenne akkor? Te oda akkor. Ó, oda nem lehet. Oda nem szépen. Várjál, van még fejünk. 2 volt, és azt kint hagytuk. Mennyi, Várjál! Add! Ó, igen. ezt azért kell. Most van megint. Gyertek! Nálam van, mehetünk nálam. Gyertek be!
Hozzátok akar. Bocs! Bocsi. Danak. Oké? Én akkor. Várjál, nálam is van egy kar. Így és kész. Jó, ezt a kart megszaltjuk most a végszerzett esetére, és akkor most tegyétek a fejeket. Nézzétek, ide is tudok, gyertek a körül. És még egyet. Várjál. Várjál. Bazd meg. Benned. Oda ugorjál. Így, és akkor még mondjuk oda. A kurva. Bazd meg, mi? És gyere visszafele úgy, hogy kiütögeted. Azt elvileg azt így tudjátok még itt, nem? De. Hát, Oké, 3 fejünk van. ok. Gyertek. Gyere. Akkor ütni, valaki egyre bizébe rakott. Ja, várjál, akkor Pergan mod... Jaj, erre előttem modern. Én sem tudok. És nem tudtok ütni? Én tudok. Ja, kezdésre az volt, hogy kalandba raktak minket. De én tudok ütni, nem mindegy. Na, sziasztok. Várjál, hol van a karja? Ide, ide fel kell tenni, figyelj. Ide egyet, ide erre a blokkra. Hogy csinálod úgy? Hát ez tök jó ez a mapp egyébként. Nekem nagyon tetszik. Na, Pont 3-an vagyunk. akkor ez ilyen 3-as map ezek szerint. Igen. Valami. Most mi jó? Vissza lehet menni a fejekért. De cuki. Csuncsi. Visszamentem értük. Jó, nálam van 2, nálam meg 1. Nálam nulla. Kell még egy kar. De akkor kinél van az egyik fej? Nálam csak 2 van. Nálam itt van. Ja, akkor várjál, odaadom. Várjál, mindjárt jövök, várjál, visszamegyek egy karért. Ja, jó. Várjál, megpróbálok 2 kart szerezni. Nem kell egy elég. Mi van, ha tényleg kell 2? Nem, mert ott van a másik végén egy másik. Hát De már! végül is szerezhetsz 2 felőlem, de ott van egy másik. Közelebb. Tedd ide. Vigyázz. Mondtam, anyád, exit door. Ide ne nyomjátok meg az exit door-t. De az ott kinyílik, akkor elvileg az ajtó húzd le az exidor. Így, azt is lehúzzuk. Gyere! Hozzátok a karokat. Hozzá a karokat, Ja, karokat. helyett mindenri. Az. Na, innen meg mit csináljunk? Kinyit. Az exidor? Aha, sziasztok, kiszállnak titeket. Megvárt, várjatok meg. Ugye, hogy mi milyen jó mappozók vagyunk? Na, de amúgy lehet, hogy nem is így kellett volna azt csinálni. De, hozzátok már a fejeket. Tegyétek már a fejeket. Ja, akkor várjál. Itt van nálam. Nem jó. Ja, tudom. Oldalra kell. 1, 2 és 3. De akkor erre vannak a fejek valószínűleg, jöttön. No hits, bejön. Nem lehet fejet használni. Nem lehet fejet használni. Ó, chillék. Ez az, baby! A mapot. Leteszem a mapot. Ez is... Nem megy a kilép! Sziasztok! Én tudom mi a lényeg. Nyilván! Tudom mi a lényeg. El kell irányítani a skilléket. Nézzétek, én most aha. Most mit csináld? Most elvileg el tudjuk vezetni a skilléket. Jó, maradja, megyek. Tökéletek meg? Igen. Kajarok. Utána tényleg más csinálni, ugye? Aha, én visszajöttem. Várjál, megszólok. TP. Szólj meg! Várjál, szétszedtem a csillét. Én már vagyok a földbe. Na, most elvileg rá tudsz szállni egy másikra, ugye? Nem, Nem? ajtó. Ajtó? Visszaküldöm a csillét nektek. De ne ülj szét, hülye! Nem baj, úgy is lehet. Nem lehet! Ja, nem lehet. Várjál, Pergon nem mondja. Egy. Itt a zone. Jó? Akkor ugye kellett, ugye nekünk most van csinálni, lemásolni. Adj már, én jövök. Tessék, húzd bele. Ott lenn mi van? Lemenne valamelyikötök körülnézni, hogy mi van ott lenn? Ja, várjál, volt. Irányította. Várjál, megnézzük, mi van ide lent. Itt van egy gomb. Most veszem észre. Megnyomtam. Kinyílt az ajtó, kinyílt az ajtó.
Menjél. Bejutottál? Várjál. Találtam egy chestet! Bejutottál? Danak. Danak. Bementél? Hol vagytok? Beragadtam, segítség! Danak. Ahó. Danak. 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 Danak, hova megy? Nem tudjuk. De én meg beragadtam valahova. Itt vagyok! Itt vagyok a tetőn! Danak. Itt vagyok. Ja, jó, akkor Ti meg hol a faszba vagytok? várjál, most Meg mindent szétütöttem nektek, azt tüzi. nem jutottam követ. Na, nyomogatom a gombot, menjél be az ajtón. Milyen ajtó? Mit nincs ajtó? De akkor mi nyitogatódik? Itt fönt! Várjál! Nyom meg! Várjál, megnyomom. Igen, itt fönt, gyertek! Akkor menjetek át, én most nem tudok át. Ide is csílek el, azt... Te mentetek? Mindjárt megyek. Nem esja? Danak. Nem úgy. Nyisd az ajtót. És még egy ajtó van itt. Akkor azt valahogy nekem kell innen. Visszalöktem Danakot. Várjál nekem, akkor ezt valahogy be kell De szuverálni. miért törted itt is ki az üveget? Mert nem tudtam, hogy itt csílézni kell. Ott vagytok bent, ugye? Igen. Én ott vagyok, én már fent vagyok. Jó, hogy ti most ott vagytok fent, akkor ti most fent tudtok ott valamit Aha, csinálni, igaz? de igen, tudunk. Van ott fent valami? Aha, itt fölöttünk. Chest. Fejeket nem szabad használni, az a probléma. A fejeket ott is hagytuk. Csinálunk valamit? Nem csinál semmit? De Várjatok. kaptam egy kit. Így. Átjöttem ide. Csak nem tudom melyik ajtóhoz használható ez a ki. Nem ez az a? Nem. Ott van fönt egy ajtó. Megoldva! De én nem tudok át, ja de. Nálam Menj fel! Ide is kell. Vegyétek ki a kilincset. Ó, értem, az egyik, várjál, te ezt tudod, ugye? Ha, én meg azt tudottam. Értem, bocs. Várjál, most mit tudod? Ez mit nyit ki? Ez valamit kinyit. Mit nyit ki? Nem tudjuk. Várjátok, én kimegyek, nyomogassátok a gombot? Én kimegyek, nyomogassátok a gombot? Valamit kinyit. Ó, tudom mit nyit ki. Sziasztok! Ó, ez is csaló. Ó, de szuperül végig visszük a mappot. Ja, itt volt fenn a hosti. X. Ide kellett pedig menni. Ezek szerint. Az az adagoló mi az? Mit van? Hát, jó, hogy ide kellett volna működni. Ez most mire? Ide Jó, kellett volna ki, és én meg letettem. mi lett volna oda? A ki. Itt van egy kilinckar. Várjál, most GM-ben kell mennem, hogy átnevezzem. Mi volt a neve? A ki. Jó, hát van még ezt. Szóltam be. Na, Mi ez a tárklocked? Ah. Itt is van, gyerekek, gyertek! áú. Hát de mit csinálsz már? Nekem nem adsz! Ennyi. Agyádé! Sarokba szorítottad! Forró. Nem ez az, mert 3 nálam van. Anyádat ütögessed, még hát a varázskönyvben szétbasszlak. Én átnevezem nekem, hagyjál egy úgy. Barát. Úgy. Az lett a sílemnek a neve, hogy barát. Vigyázzon, né, gyere ki! Gyere ki! Gyere ki! Már kijöttem. Na, elfogadta, valahol egy ajtó kinyílt. Itt fönt, nem?
Nem, de. Az kinyílt. Ez is kinyílt. Ezt kinyitottak ki. Én. Én itt végig megyek ki. Itt! Gyertek már itt! Nem ott! Gyertek ki, mert itt van! Én itt már végig mentem. Itt van egy ajtó. De most végig mentem egy ilyen helyen. Itt egy 8. Onnét jöttünk, ahol pont állsz. Nézzétek! Én itt bementem valahova a csillémmel. Én is. Ide jutottam. Ide kell jönnünk. Na, ezzel nem megyek. Ezzel nem megyek. Én ezzel megyek, a baráttal. Valaki nátok meg kéne nyomni, aki ott ül. Jaj, Én. bocs. Nyomd meg, mikor majd gondolod. Látunk meg. Ez elindult. A legjobb helyed. Jöttem amúgy. Jaj, nem tudok kiállni. Vallahi. Menjünk. Na jó, checkpoint, aludjatok. Juhú! Várj. Nem én vagyok a buzi, aki középben alszik. Az meg én vagyok az. No minecart. Nem használhatunk minecartot. Nem használhatod a barátod. Várjál ott! Barátom, melyikkel jöttem ezzel? Nem, avval én jöttem. Ezzel jöttem, de nem áll. Nem fogom használni, de Elítéltem a barátod. is megy. Nem, a barátom itt van. Menjél már rohadt. Figyeljétek már! Activity. Mi a pakkom? Te hol a vityába vagy már megint? Tedd fel. Itt a platformnál. Dana, hol vagy? Hát igen, itt vagyunk. Annyi másodpercet van, hogy végigvitt. Nekem is jött. Ja, mit tudom. Akkor azzal kell kezdeni. Én vagyok a kék. Én vagyok a piros. Én a fekete. Ja, akkor piros. Gyorsan! Valaki járjon rá! Beleestem! Én is leestem le. Várjál, én újra élettem, nem fog sikerülni. Vilán előtt elekült. Várjál, nem fog sikerülni 10 másodperc, az vissza fog minket dobni. 5. Én végigvittem. Nem ütök. Tegél, nem mondtam. 3, 2, 1. Induljunk! Juhú! Állj ne söplétre! Ott arra ne söplétre, állj rá! Ez az, jó, várjál, felugrom. De ne állj már le róla! Ne. Nem fogod felmenni. Így, bazzeg! Így, bazzeg! Első. Így baza, menjél a picsa. Jó, mindenki elmegy. Gyorsan, nem oda egy. És 3. Várjatok. Hátrafelak. Na, 3. 2. Ne visszadob. Először így kell végigmenni. 3, 2, 1, Kaptam. Ráálltam, de kiütöttem. Ez az enyém. Ebből ki. Jaj, valami lag. A picsa, hol a faszba vagyok? Ámulkát! 200 millió évvel későbbre jöttünk. 200 millió évvel ezelőtt. Menjünk meg, gyertek. Visszajöttünk az elejére. Most akkor mi van? Nem, ez a másik, végig kell vinni ugyanúgy. Tényleg? Ez egy tök másik ember. Menjetek már. De ott az eleje, mindegy. Tök ügyet Menj néz. már be! Na, ráállok, menjetek. Menjél el.
menjen már be, Istenem. Ugyanezt kell végigvinnünk. Akkor te menj most oda. Akkor én most, ja igen, az van most, hogy akkor a... Kell jönni a Milánnak. Gyere Milán, gyere ki. Segítség! Gyere, állj rá arra. Menjetek be a két szobába ott. Igen, ebbe a két szobába, de álljál már rá. Gyere már Milán, te erre! Menj már! Ahogy ott át tudsz jönni. Oké. Nyissatok. De már kinyitok. Nem. Milán, állj már rá. Na. Te jöjjön már, Hubari! Ráálltam! Na, menjetek ki! Homokosaik! Milán, te bemész arra, rámész arra, akkor én kinyitom ezt. És tökéletesek vagyunk. Na, visszajöttünk, remek. Kő, bazd meg! Újra végig kell, csak végig kell. Ki ez? Valami gyerek. Aha! Mi van? Hogy kell őket megmentjük? Basszus, be kell állogatnunk, hogy erőre kell menniük. Várjál, ott vannak ilyen izék. Ez nyitja, ez Itt mit kell csinálni? Milyen anyut ordítottatok? Na, itt vannak ilyen Másodplétek, és azokra kell ráállnunk, hogy ezek elég mások a falusiak. Én fogom mondani, hogy melyikre álljatok, oké? Hol indulnak a falusiak? Jó, oké, barna! vannak. Ne! Jó, barnára ráállok. Ja, ott van, oké. Menj rá. Igen. Semmi. Maradjon, el kell indítani. De hogy? Azt Várjál. Ennek kell kéne kiesnie egynek. Nem? valamit kinyitott. Ott a start! Várjál, V-tör, Most nyomtam meg! V-törrelés. Jó, meg kell ölni őket! Meg kell őket ölni. Igen, le kell engedni a vizet, és most is valaki a lilát. Világ? Igen. Itt a lila? De melyik lila? Nézzük meg mindkettőt. Itt van. Na, kinyit. Remek. Az... Zöld. De várjál, ide így nem. Fekete. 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 Lilára valaki álljon a Ja, lilát. várjál. Gyorsan kell csinálnunk. A másikra! Ja, erre. Fekete. Jó, oké. Tovább... Melyik? világos kék. Az, várjál, de ne fuss. Ki? Kettő világos kék van. Így elrontottad, rohadt gyorsan kell csinálnunk. Szóval. Még egyszer, menjél vissza. Akkor világos. Fekete és a világos kék, meg a Világos. fehér. Te gyors át tudsz menni a lilára a fehérre. Mi van? Várjál. Ott a világos kék, megyek én a világos kékre. Elrontottuk. Akkor fekete, lila fekete. Te mit csinálsz? Kicserélem falakra. Én meg végigvittem. Kicserélem. Bazzak, hány percnél tart a videó úgy? Fogalmam sincs. Csak úgy videózik. Várjál, de azért öljük már meg őket azért. Jó van, hát akkor nem baszakodok, megölöm. Erre is, erre is. Na, sziasztok! Jó, menjünk el, most hagyjuk, menjünk, gyere. Szar. Ez úgy logikázik el, hogy nagyon gyors. Van nem oda, hol? Mehetünk. Jó van már, Valaki basz. gyors fusson! Menj be. Anya, Dicecraft! Nem tudjuk, hogy mi van rajta, mert ez kép. Az egy... Nem, ez valami blokk akar amúgy lenni. Megnézem, hogy amúgy milyen blokk, megnézem, hogy milyen Én blokknak is. a neve. Bezárt láda. Ez úgy bezárt láda, oké. Bezárt láda, tudjuk, remek. Tudjuk, hogy ez bezárt láda. Szóval ezt nem tudjuk kinyitni. Van itt egy ajtó. Nézd el, kinyitom már, megpróbálom ezt kinyitja, az hogy... Várjál, nyomjuk meg egyszerre mindkettőt, 3. Itt van! Menj be gyors az ajtón! Menj be gyors az ajtón!
Bementél? Nem! Te menjél már menjél! Bementél? Oda bement, igen. Gyere. Sziasztok, én már tovább mentem. Ezek a logikák idegesítőek. Na, innentől folytassuk normálisan. Igen. Írt valamit. Nézzétek, hogy mit itt. Nem. Se dob, most már ne GM-ezzünk most már. Hát én nem Vagyok game. már game-be. Uah! Na, mit itt? Ezt. Itt van, itt van. Na. Innen, itt van még egyel. Megvan. Nyomd, nyomd. Sikerül. Mi? Ott egy gomb, jó van, nem érdekel. Hát ez nagyon gyors logika kell. Jó, GM-ből kifelé most már. Jó, per. No, Nem én leszek az a rossz buzi. innentől, hogyha nem tudjuk, azért is megoldjuk, jó? Igen. Jó van, nem én leszek az a rossz buzi, aki középen alszik. És pont felé, várjál! Ezt nem fotózom meg, ügyetek vissza! Ez pont felé néztél! Kifelé. Te középen alszol, rossz buzi. Várjál, mindenki eljön a sütőző. Megint a Milán megy. Na, emberek, Menj vissza! arra. Sziasztok! De bazzag, hiányunk ki lesz. Nagyon nem végkedték. Ugorja valaki a lávába. Mi a... Engedj már át minket! Hát engedtem. Engedj már át. Kiugrott a lávába az előbb. Jó. Na most vicces, ugye? Ó, bazzeg! Nézzétek, így kell csinálni, nézzétek! Ez kinyílik! Így kell csinálnunk, hogy időre megy! Ó, Istenem! Mennyi bajok lesznek ezzel. Viszont máshonnan, akkor én indulok innen, jó? Bazd meg, enyém a legrosszabb. Aha, na, az a kezdőgomb, nyom meg, Milán. Kezdőgomb, nyom már meg. Másik gomb. De Milán! Neked kell a gombokat nyomogatnod, nem érted? nekem? Mit? Nem már, de hát Dan! De hát ez mi Danak? Ez egy kicsit már rosszabb. Ötösse. Igen, akkor én is gamamodozok. Jó, ez volt az útcsó, most már tényleg menjünk. Jó, Jó van, akkor mit csináljunk? itt kellett volna átfutni, de menjünk. Jó, GM0 mindenki. De már abban vagyok. Legyen kvíz, legyen. Kombinációs, do you like Harold? Not really, not yes. Nem jó? Oops, those Hello, yes? bitch, de nem már! Ez egy pár, ez egy izé. Bazd meg, Harold, oda bemegyek, te nem fogsz vele kijutni. Kötyög agyádot férgez. Olyan, mint a fingana, nem? Jó, húzzunk. De nem tudjuk a izét, a megoldást. Most kinek a csinálja? Ez az enyém, az van neve, hogy barát, megkerült hozzá. Na várjál, van itt két út, várjál, 3 út van. Te Akkor már én erre elszólsz. megyek. Arra vissza azt a két út. Labaj. Hát volt a piros szín, mindig. Nem tudom, én erre Én meg megyek. a kék. Enyém a piros mindig. Jó. De én nem bírom kinyitni. Jó, ki akar a nagy logikát ebben elcsinálni? Én is, ugyanaz van mind a két oldalon. Ez Jó. egy pázú. Ez egy pázú. Jó, de én a piroson nem tudok bemenni. Jó, most, ez most tényleg game mode. Jó van, anyádat baszogom. Nem hozzád. Menj át magadnál és... Mondtam a redstone fákját, amit nem kellett volna szerintem. Na, menjünk már. Elvileg itt találkoztunk volna. Na. Itt
Az ott mi? Aki Sikerült kimennem a mapból. Ott én jöttem volna szerintem. Jó, jó. Betörök most nektek az ablakoton. Jó, induljunk. Sziasztok! Ez valami zene. Na, Egy-egy! azt kell visszajátszunk, amit hallottunk. Jaj. Gyertek már! Jó van már. Azt kell visszajátszunk, amit hallottunk. Jó, állj oda, Hungary. Igen, ezt kell visszajátszunk, amit hallottunk. Hallgass! Na, én meg itt maradtam. Jó, gyertek. Nem ezt kell. De hát most csináljuk már meg. Jó, akkor én egyedül megcsinálom, leszarlak titeket. Ne, Léci, hogy csináljon már, én tudom mi a dal. De... Léci, én Hol tudom mi mentünk a most dal. már? De nem én lejátszom. De... Bazd be. Jó, itt van egy gomb. Jól van, kapjátok, de most hogy csináljam már régen? Jó van, akkor csináld. Menj be az ajtón. Melyik ajtón? Itt lent. Baszd meg! Pont becsukoldott. Jó, én is leselom. Tudjátok már? Megcsináltam. Menj be. Nem megyek én. Segítség a második ajtónál. Oké, itt jövök. Valamelyik kinyílt, valamelyik. Az enyém. Jó, nyissátok ki az enyémet, valahogy az enyémet ki kell nyissátok. Ezt. Ó, bazzak, két gémon, vagy egybe vagyok, várj. Ja, kinyitom. Valahogy... ez... Jó, állj, valaki parkőrözzön. Ott van fent a gomb. Jó, várjál, 3. Na, 1. Várjál, Állj már vissza, Milán. állj már vissza. Oké. Ez mi volt? Na, várjál. Azt kéne most, hogy... Ott kinyílik, várjál, ott most mit Jó, akkor a Milán menjen oda, és amikor mi nyílik, ugorjon ki. Ugorjál rá. Mire erre? Fenni! Ott fog kijönni a földből, ott középen, ott előtted, arra ugorj fel és Bazd ugorj meg. át. Jó van. Ugorj már rá! Ez az. Ott van egy pressure plate, ott egy pressure plate. 2 van. Próbáld nekünk megnyitni a cuccos, lehet, hogy azzal nyílik. Ott ajtó. Sikerült? Ez? Menjél, Na, beragadt. Belagom. menjél, Danak. Lag. Sikerült kinyitnom egy ajtót. Jó, de várjál. Beragadtam De menj már be! Te nem már, most ezzel elrontottad. Nem, ki tudtam jönni. De nem, állj rá már arra. Oda bentre, ott lőd, és Tudod, fel tud jönni. nyomjad meg. Mit csinálsz? Nyomjad már meg! Mit? Bent van, mi Ott áll? volt fent a gomb. Hol? Itt nincs gomb. Akkor mi volt? Itt van egy egyes. Ott a kart húz le. De, Nem megyek el. bazd meg, bezártatok. Akkor én megyek. Mi az, hogy bezártuk? Bezártatok itt. Nem vagyok a játékon. Mit vagyok? Aha. Már. Akkor Danak nélkül csináljuk végig. Ja, Most visszatér. itt vagyok. Nem arra kell menni, mindenkinek van egy útja, nem értik? És ez az én utam. Akkor én megyek Power. Én meg Az a Wisdom. piroshoz illik, menjél te a Powerbe, itt én vagyok. Na, Aki csináljátok. kinyitná az ajtómat? Nekem itt... Ember, Nyissa már valakinek van egy kék pressure plate vagy valami. várjál. Ember, én ezt nem tudom megcsinálni. Jaj, de sötét van. Várjál, én is eltitottam valahova. Ja, bazd meg. Figyelj. Hagyjuk, induljunk. Gyertek. Á, nem érdekel már. Kutjába megyek. Na ne gyere utánam. Már késő. Már késő, haver. Igen.
Igen, már túl késő. Ó, itt jumpolni kellett volna amúgy. Megiszok egy tejet. Kész vagyok. Én is. Mivel hogy mögötted jöttem. Ez a TNT! Robbantolok. Rohadt Isten robbant valami rá, amit összeszét létre. Anyátok, hogy gyertek föl. Na bazzeg, ezt hogy fogjuk megoldani? 1, 4, 7, 8, 13, 15, 17... Mi a fasz? A fika! Ja, fika! De... Emberek, szerintem annak a videónak vége van. Én HPS voltam. Voltunk és most rontjuk el. Nem baj. Itt volt velem. Pont a végénél rontjuk. Itt volt velem. I am hungry. És itt volt velem Danak is. Sziasztok.